Na kérem, rettentő idő van, rettentően fúj a szél, de mégis van köztünk egy, aki mindent bevállal. Aki mindent. Nem tudom mi ez. Mi ez a hang? Hoppá, hoppá, hoppá. Hi, Chris! Én vagyok, siess. Mit csinálsz itt? Futok, mert elbasztom a fogadást. De hát első 10 percben. van is rövid nadrágban. Első 10 percben káromkodom. 10 perc? Első 10 És meddig tart? És a sort. Akkor fussál még egy kört. Nem. Nem mész be a diningba megmutatni magad? Nem. Annyira már nem vagy menő? Nem. Elkülönködni. Csinálj nekem szép reggelt. Milyen? Mit Ha van kérsz? tojás, akkor nem tudom. Valami különleges. Jó. Isten áldjon, Krisz. További jó fogadást! Kösz.